Köszöntöm nézőinket! A polgármesteri hivatal, intézmények, önkormányzati felügyeleti szolgálatok munkáját értékelte a képviselőtestület. Az önkormányzat választott tagjainak március 13-ai ülésén minősíthették a kultúra, a közbiztonság, a hivatal adminisztrációs és döntés előkészítő tevékenységének különböző területeit, de dönthettek sporttámogatásokról, illetve intézményvezető személyéről is határoztak a könyvtár esetében. A döntés után mai adásában az így szerzett tapasztalatokat összegezzük a város polgármesterével. Köszöntöm televíziónk stúdiójában Budai Lóránt polgármestert. Jó napot kívánok, üdvözlöm a nézőket! Az önkormányzat és a polgármesteri hivatal munkáját több szempontból elemezte az önkormányzat a legutóbbi ülésen. Milyen általános tapasztalatot tud levonni ebből? Hát sokféle beszámoló volt, sokféle tájékoztató, ezért sok tapasztalatot lehetett ezekből leszűrni. Összességében azt mondom, hogy az a fajta szemlélet, amit 19-ben elkezdtünk a hivatalon belül is kvázi hirdetni és esetlegesen erre ráerősíteni, egyre jobbak a visszajelzések, a tájékoztatók is ezt mutatják, mert mindig azt mondom, hogy nem elég nekem vagy a képviselőknek egyfajta szemléletet hirdetni és abban változást óhajtani, hanem a mögöttünk álló csapat, akár a hivatal 100 főjét tekintve is kell, hogy ebben részt vegyen. Az út jó, hosszú még az út, de azt hiszem, hogy jó úton haladunk. Most a önkormányzat 30 napirendi pontot tárgyalt meg, alig több mint egy óra hossza alatt. Az ülésről készült tudósításunk egy részletét most felidézzük, utána pedig részletesen megbeszéljük, hogy tulajdonképpen milyen értékelési szempontokat választott az önkormányzat, és milyen tapasztalatokat gyűjtött ez alapján. Jászberény önkormányzati testülete március 13-án tartott ülésén támogatásokról határozott a sürgősséggel tárgyalt napirendek között. Egyhangú döntéssel 200 000 forintot hagytak jóvá a Talentum Alapítványnak a rövidtávú gyorskocsi diákolimpián való részvétel érdekében. 300 000 forintot szavaztak meg a 35. tavaszi emlékhadjárat megrendezésére, ugyanakkor jóváhagytak a jászberényi rendőrkapitányság működési támogatására 5 millió forintot. Megköszönöm a munkát a jegyző úrnak, osztályvezető irodavezető munkatársainknak, illetve mindenkinek, aki itt a polgármesteri hivatal munkáját, akár mint köztisztviselő, akár mint munkatörvényezés vagy megbízási szerződéses dolgozó segíti, illetve természetesen képviselőt. Az önkormányzat és a polgármesteri hivatal minden dolgozójának, munkatársának köszönetet mondott az elmúlt évben végzett munkájáért a város jegyzője. A polgármesteri hivatal tavalyi működési tapasztalatait elemezve hozzátette, hogy az egymásra épülő feladatokban mindenki a saját területén szakmai tudásának legjavát adta. Ezzel együtt kiemelte, fejlesztésekre van szükség a hivatal informatikai rendszerében és az irattárban, valamint gyorsítani kell a hivatal reagálását a lakossági jelzésekre. Sok egyéb mellett a tavaly októberi kvázi nagy áramszünetet, amikor is a közszerfegyelet és a mezőgazdaság munkatársai nagyon gyorsan és nagyon hatékonyan és nagyon spontán módon segítették a város munkáját. Ez egy kirívó történet, és ezért is gondoltam, hogy ezt most megemlítem, és ezúttal is köszönöm a jó segítséget, amelynek következtében nem történt nagyobb probléma a városban. A közterületfelügyelet és a mezei őrszolgálat éves tevékenységének értékelésekor fejezte ki köszönetét a város polgármestere, ahogy mind a hivatal, mind a szolgálatok munkatársainak hasonlóképp köszönték meg munkáját a város vezetői és képviselői. Elfogadták a Városi Könyvtár és a Jászmúzeum elmúlt éves munkájáról szóló tájékoztatót, illetve jóváhagyták mindkét intézmény éves munkatervét. Döntöttek a könyvtár igazgatói álláshelyének betöltéséről is. A január 1-től önállóan már a Jászkerület Nonprofit Kft-től különválva működő intézmény vezetői álláshelyére a feladatot eddig megbízottként ellátó Kovács Péter pályázott. Egyhangú határozattal erősítették meg vezetői tisztségét a képviselők. 15, igen. A polgármesteri hivatal működése kapcsán alapvetően pozitív megítélés mellett itt a köszönetnyilvánítások is erre utaltak, akár egyik, akár másik oldalról, illetve a hivatal vezetője részéről is. Azért felvetődtek olyan dolgok, amit meg kell oldani. Ilyen volt például az informatikai rendszernek a fejlesztése, illetve az irattárnak a fejlesztése, ami nagyon háttér és a lakosság számára nem látszó dolog, de azért fontos, hogy a zökkenőmentes működést biztosítani tudják. Hogyne, hát egy ekkora hivatalban azért mindig van tennivaló, mindig van fejleszteni való. Erre utalt jegyzőasszony is a
a köszönetnyilvánítás mellett a hozzáfűzni valók között. Egyébként az elmúlt időszakban ezeket rendszeresen elvégezzük, tehát az informatikai rendszert folyamatosan fejlesztjük, az informatikai rendszer ilyen szempontból bővül is évek óta. Nyilván új szoftvereket is vásároltunk, az irattár tekintetében is teszünk lépéseket, de ez mind olyan valóban a lakosság nagy részét nem érintő kérdés, amelyet hivatalon belül kell megoldani. Mint mondtam, az elmúlt időszakban is erre több pénzt is fordítottunk, mint korábban. Idén is szeretnénk ezeket megvalósítani, és igyekezzünk ilyen szempontból is haladni a korral, és ilyen szempontból is felvenni a versenyt a mai technikai vívmányokkal, hiszen ez csak segítheti a hivatal munkáját, és ezáltal a város életét. Tehát gyakorlatilag ennek folyamatosan megújuló, vagy folyamatosan feltöltött kerete van az önkormányzat költségvetésében, vagy éves szinten meghatározott, hogy 2024-ben mondjuk 25 millió forintot fordítunk az irattárnak a fejlesztésére? Ez úgy működik, hogy ha szükség van, a kollégák jelzik, hogy valamilyen fejlesztésre, bővítésre, kiadásra van szükség, akkor ennek a lehetőséget megteremtjük. Előirányzat nélkül is kell, hogy a hivatal ilyen szempontból is zökkenőmentesen működjön. A hivatal, illetve az apparátus mindennapos munkáját érintő kérdés viszont az, hogy milyen gyorsan tud reagálni egy-egy adott kérdésre, egy-egy lakossági felvetésre. És ez előjött a tájékoztató kapcsán, ez viszont közvetlenül érinti a lakosságot, ez viszont közvetlenül meglátszik a mindennapos munkán. Milyen feladatok vannak ez ügyben, vagy mi az, amin gyorsítani kell konkrétan? Én azt gondolom, hogy azzal kezdem, amivel a felvezetőben is kezdtem, hogy nyilván egy szemléletváltás történt 19-ben, és ezt igyekszünk a hivatal munkájába is áttenni, és hogy átvegye ezt a újításokat a hivatal minden dolgozója. Nyilván ez nem egy egyszerű történet, de azt gondolom, hogy ezekkel nekünk föl kell venni a versenyt. Tehát a lakosság egy jó része, saját tapasztalatom is, hogy már él azokkal a lehetőségekkel, amikkel korábban vagy azért, mert nem tudott, vagy azért, mert nem volt rá fogadókészség, nem élt. Tekintet, most arra gondolok, hogy egy szemléletes példa, hogy mi korábban egészen sok írott levél érkezett akár a véleményládákba, a város több helyén kihelyezett véleményládákba, most már leginkább, még csak azt sem mondhatom, hogy e-mailes, hanem leginkább messenger üzeneteken, Viberen küldenek problémákat, panaszokat, fényképeket, és ezáltal egyébként nekünk is segítenek, mert ezeket a képeket, ezeket az üzeneteket rögtön tudom én is továbbítani a hivatal megfelelő részére, és ez meg is gyorsítja a folyamatot. Tehát már most nem az van, mint régen, hogy egy levélben megérkezett, iktatták, a levelet továbbítottuk a VVZRT felé, iktatta, ő majd válaszolt, hanem itt rögtön akár perceken belül történhet egy jelzés, annak a továbbítása. Ez nagyon gyorsan tud működni, és meggyorsítja a folyamatokat. Tehát a reagálás az adott felvetett problémákra való megoldás gyorsaságát jelenti, mert ami felvetődött, az éppen az volt, hogy ezen valamit gyorsítani kell. Hát nyilván mindig van tennivaló. Én csak azt mondom, hogy nagyon nagy változás történt az elmúlt időszakban, csak azzal, hogy a technikai lehetőségekkel éltünk. Nyilván azért ennek is van egy bizonyos hátránya, tehát azért egy hivatalos bejelentés tenni egy Viber üzenetet azért nagyon nehéz, de mégis azt mondom, hogy nekünk inkább ezzel van dolgunk, és ezáltal a folyamatot nagyon gyorsan föl lehet pörgetni, és azt gondolom, hogy van még mit tennünk, tehát így is sokkal lassabban mennek a dolgok, mint amit én szeretnék, de mindenkinek meg kell értenie, még akár nekem is, hogy ez egy hivatal, itt folyamatok vannak, amiken ezeknek a bejelentéseknek végig kell mennie, de ha tudjuk, már pedig tudjuk, akkor ezt gyorsítsuk. Szintén az értékelések és az áttekintések között volt, az elmúlt éves munka áttekintések között, hogy a mezei őrszolgálat, illetve a közterületfelügyelők munkáját is értékelték. Mit tekint elérendő célnak, mit tekint legfontosabb feladatnak ezen a területen? Nyilván az ő tevékenységük elsősorban a rend fenntartására hivatott. Mint minden évben kötelezően megtárgyalandó az ő éves teljesítményük, az ő értékelésüket, minden évben meg kell, hogy tegyük. Elsősorban én azt gondolom, hogy egyre nagyobb igény van arra, hogy az ő munkájukat kvázi a rendőrség munkájával összekapcsoljuk. A rendőrség részéről is van egy ilyen igény, és a részünkről pedig egy felajánlás,
hogy nagyobb arányban vegyék ki a részüket a közterületi jelenlétben, a rendőrség munkájának segítésében, azon túl, ami valóban az ő elvárt feladatuk. Én nem véletlenül köszöntem meg ott a ülésen sem, és most is csak meg tudom köszönni az ő munkájukat, hiszen azért nem egy hálás feladat az övéké, és nyilván meg kell mondani, hogy igyekszünk a lakosság számára sem egyfajta ilyen büntetés halmazt ráirányítani. Nem az elsőleges dolguk az, hogy büntessenek, azonban vannak olyan részei a városnak, akár parkolás, akár egyéb módon, hogy közbe kell lépnünk, valamilyen módon még nagyobb rendet kell fenntartanunk, annak ellenére, hogy hál' Istennek azért, hogy olyan nagy fennakadások nincsenek. Az ide látogató vendégek visszajelzése alapján is egy szép rendezett város Jászberény, de nyilván, mint mindenhol itt is van bőven feladat. Ez hárul rájuk, és abban bízom, hogy legalább ilyen sikeres lesz a jövő évi beszámoló, mint az idei volt. Most ezzel kapcsolatban a napokban volt egy felhívás, hogy keresnek közterületfelügyelőket is. Ez a hatékonyságot mennyire növeli, hogy most új munkatársakat keresnek, mennyire befolyásolja, inkább így kérdezem. Hát a hatékonyság növelése a cél. Nyilván mindig van egy fluktuáció, hál' Istennek azt tudom mondani, hogy most is egy ilyen változás miatt van szükség munkatársak bevonására, hiszen egy egyenruhás szervezetnél kapott állást egy korábbi közterületfelügyelőnk, ami azt jelenti, hogy egy szintet lépett, és ez mindenképpen örömhír. Az ő helyére keresünk most új munkatársat is, örömmel mondhatom, hogy több jelentkező is van, tehát nagyon bízom benne, hogy a hatékonyságot ilyen módon is tudjuk fokozni a jövőben. Külön célt erre az évre meghatároztak-e, vagy azokat a folyamatokat kell továbbvinni, fejleszteni, amit már az imént említett? Különleges cél nincsen, bízunk benne, hogy nem is lesz különleges feladat, mint ami volt tavaly az nagy áramszünet kapcsán, amit említettem is, és akkor tudnak koncentrálni valóban a mindennapok fontos feladataira. Kulturális intézmények munkájának értékelése szintén fontos napirendi pont volt ez a legutóbbi ülésen, akár a Jászkerület Nonprofit Kft. Kultúraszervező munkáját értékelték, akár a Jászmúzeum, vagy esetleg a könyvtár munkáját, munkatervét értékelték. Egyfajta új szerkezetben indult a kulturális munka ezen a területen, a városban, különvált a Jászkerület és a Városi Könyvtár intézményi szinten is. Mit vár ezektől az átalakulásoktól az önkormányzat? Hát az elmúlt jó pár hónapban sok szó esett erről. A hatékonyság fokozása volt elsősorban a cél, és nyilván a szakmaiság megerősítése. Én nagyon bízom benne, és látok erre már jeleket, bár kevés idő telt még el nyilván az új rendszer felállása óta, hogy egyfajta új szemlélet itt is kvázi meg fog látszani, és egyfajta olyan hozzáállás, esetleg tényleg egyfajta olyan újító szándék, ötletelés, akár külön-külön a kultúra ilyen irányú területein, meg együtt is. Hát azt örömmel láttam az elmúlt hetekben, hónapokban, hogy a kultúra képviselői, akár múzeum, akár könyvtár, akár Jászkerület rendszeresen egyeztetnek, ott vannak egymás megbeszélésein, összehangolják a programjaikat, ez nagyon jó, mert azt hiszem, hogy a város lakossága is azt igényli, hogy rendszeres programok, rendszeres színvonalas programok legyenek a városban, de olyanok, amelyek nem gyengítik, hanem erősítik egymást. Én látok erre most szándékot, ezért kifejezetten pozitív vagyok akár a Jászkerület, akár a múzeum élén történt változásokkal kapcsolatban. Sok még a feladat, sok még a tanulnivaló, hiszen mindkét vezetőnek új ez a szerep, de látom azt a szándékot, hogy egyfajta kreativitással, egyfajta új szemlélettel újítsuk meg közösen Jászberény város kulturális életét. Ebben bízok, és bízom abban is, hogy a városlakók ezt majd hamarosan észlelni is fogják. A hozzáállás természetesen mindenképp elsődleges, hogy hogyan irányulnak a feladatokhoz a vezetők, illetve a munkatársak, de nagyon sok múlik azon is, hogy az önkormányzat mennyi pénzt tud emellé tenni. Ugye megnéztem a költségvetésben, alapvetően egész magas szám jut arra, hogyha ezt a három intézményt megnézzük, összesen 472 millió forint jut az intézmények működtetésére. Most az a kérdés, akár személyi feltételek, akár dologi kiadások, az a kérdés, hogy programszervezésre mindezekből, vagy mindezeken túl milyen nagyságrendet tud fordítani az önkormányzat? Nyilván nehéz erre válaszolni, hiszen minden egyes intézmény a maga keretéből, hogy mennyit tud és mennyit tud költeni programszervezésre,
esetleg azokat milyen forrásba tudja megvalósítani, azt így nem lehet megmondani. Én azt gondolom, hogyha nyilván a fő kulturális életet befolyásoló intézményünk, a Jászkerület Kulturális Közhasznú Nonprofit Kft-nek idén, úgy fogalmaztam, hogy ebben az évben annyi pénz jut, mint amennyit Azaria Biszerné egy koncerttel, tehát 200 millió forintból tud gazdálkodni. Ha úgy nézzük sok, ha úgy nézzük nem sok, én bízom benne, és visszautalnék a szemlélet változásra, hogy egy újító szándékkal, egy új szemlélettel ezt a pénzt olyan módon tudjuk hasznosítani, amely tényleg több, nagyobb, látványosabb és színvonalasabb műsort tud hozni nekünk idén Jászberénybe. Reméljük, hogy így lesz, és akkor természetesen folyamatosan be is számolunk ezekről a programokról. Az önkormányzat mindezeken túl elfogadta a kiemelt sportágak támogatásáról szóló rendeletet, illetve az ehhez tartozó pályázati kiírást is. Most a döntés előkészítő munkáról készítettünk egy összefoglalót, most ennek egy rövidített változatát megnézik, és utána megbeszéljük, hogy hogyan is áll most ez a kérdés ebben az évben. A város költségvetésének elfogadásával együtt szavaztak Jászberény képviselői az önkormányzat által nyújtott sporttámogatások keretösszegéről is február derekán. Ahhoz azonban, hogy az idei úgynevezett kiemelt sportágok támogatási összegéhez hozzájussanak a szervezetek, a testületnek el kell fogadnia a pályázati kiírást, illetve az ehhez kapcsolódó rendeletet. Továbbra is kedvezményezett a futball, a futszal, a kézilabda, a kosárlabda, a röplabda, a vízilabda, a jégkorong, a gyorskorcsolya, a karate, a birkózás, valamint a sporttáncgimnasztika. A testület elé kerülő tervezet alapján a pályázattal elnyerhető működési támogatás mértéke nem haladhatja meg a sportszervezet éves költségvetésének 40%-át. Sportrendezvény szervezés támogatása esetén pedig az esemény összköltségének 60%-át, illetve ugyancsak a költségek maximum 60%-os mértékében támogatható a sportrendezvényen való részvétel is. Nagy változás nem várható. Ezt jelezte a város alpolgármestere az érintetteknek a témával kapcsolatban stúdiónkban nyilatkozva. Megjelentek azóta újabb rendeletek, olyan jogszabályok, amelyeket össze kell fésülni a meglévő rendeletünkkel. Tehát nem változtatni akarjuk, hanem megfeleltetni akarjuk azoknak a jogszabályoknak, amelyek most életben vannak, aminek meg kell felelni. Ez az alapvető. Tehát nem szűkíteni akarjuk, mert mintegy 20 millió forinttal többet is szánunk a tavalyi tervezethez képest az idén a kiemelt sportágok támogatására és más egyéb sportágoknak is a támogatására. Így összességében 60 millió forintot fordítanak támogatásra, a rendelettervezet alapján a keret 90%-át 54 millió forintot pályázatok, a fennmaradó 6 millió forintot pedig egyéni kérelmek testületi szintű döntése alapján ítélik oda. A március 13-ai testületi ülés után a pályázati kiírás már másnap megjelenik. A beadási határidő április 8-a, majd a testület április 17-én bírálja el a pályázatokat. Korábban éles viták zajlottak a sporttámogatások körül, most ezekről nem lehet hallani, ezek nincsenek a porondon. Sportegyesületek elfogadták az új rendszert, vagy beletörődtek? Hát talán ez nem is tőlem kellene megkérdezni, hanem tőlük. Én azt mondom, hogy... Visszajelzések alapján azért csak van rálátása. Hál' Istennek, hogy negatív visszajelzés nem érkezett már most nagyon régóta. Minden egyes támogatási kérelmet tudtunk eddig támogatni, kielégíteni, és azt gondolom, hogy ez a következő években is így kell, hogy legyen. Ezt meg kellett mindenkinek érteni, hogy az a fajta rendszer, ami korábban fölállt, ez nem működtethető. Mi számtalanszor elmondtuk, 19-ben mi elhatároztuk, hogy egyfajta igazságosabb, átláthatóbb sporttámogatási rendszert hozunk létre. Ez ugye az akkori fönnálló politikai erőviszonyok miatt nem tudott teljesülni. A többség mindig, ha más nem év végén elszórta a bent maradt összegeket, leginkább sporttámogatásokra. Nyilván ez tavaly január 15-én ez megváltozott, most már a saját belátásunk szerint, a saját értékrendünk szerint tudunk ilyen döntéseket meghozni, melynek tényleg az alapja az volt, hogy tisztább és átláthatóbb, hogy ne lehessen azt mondani egyik sportszervezetnek se mondjuk a másikra, hogy bármilyen szubjektív okokból ő akár több pénzt kapott, mint amit
szerintük megérdemelt volna. Pályáztatási rendszer van, meg kell felelni mindenkinek ugyanazoknak a feltételeknek, igazságosabb és átláthatóbb. Azt hiszem, hogy talán ez az oka annak, hogy a kezdeti hangos visszajelzések már zsitultak, és azt hiszem mindenki belátta, hogy ez a rendszer mindenkinek jobb. Most ez a 60 millió forint, amit idén ilyen támogatási szinten, akár pályázat, akár egyéni kérelem alapján lehet szétosztani, mire lesz elegendő? Ugye több mint 10 kiemelt sportágat határozott meg az önkormányzat, és az látszik, hogy egy kiemelt sport nincs, vagy egy vagy kettő kiemelt sport nincs, tehát nem feltétlenül az élsport támogatását tűzte célul az önkormányzat. Még egyszer a kérdés, ez a 60 millió forint, ez mire elég? Nem nagyon szétterül ez a támogatás, és egy-egy kicsi jut mindenkinek? Ezt mindig elmondtuk egyébként, hogy nem az élsport és nem a versenysport, ami elsődlegesen támogatást kell, hogy élvezzen, hanem a tömegsport és a diáksport, minél több diák tudjon mozogni és egészségesebb életmódot folytatni. Hogy mire lesz elég, ugye ez a kérdés számtalanszor elhangzik ebben a stúdióban. Valószínű nincs erre jó válasz, hogy mire lesz elég, nincs az a pénzmennyiség, amit ne lehetne akár támogatásként elkölteni, vagy támogatásként megítélni. Én az elmúlt évek tapasztalataira hivatkozva és hagyatkozva azt mondom, hogy ahogy mondtam is, hogy nem volt olyan sporttámogatási igény, amit nem tudtunk kielégíteni. Előbb vagy utóbb, kisebb vagy nagyobb mértékben mindenkinek tudtunk segíteni, és hiszem, hogy az idén is így lesz. Épületek használatával kapcsolatban vetődött fel korábban mindig olyan vélemény, hogy ha abból a bérleti díjból esetleg tud engedni az önkormányzat, akkor lehet, hogy ez a támogatási összeg is jobban tud hasznosulni. Most ilyen irányban tud-e gondolkodni, vagy elkezdhet-e gondolkozni az önkormányzat? Céle ez egyáltalán, vagy tényleg a közös teherviselés az, amit támogat az önkormányzat? Azért nézzünk és lássunk reálisan. Tehát a mai gazdasági helyzetben, ami jó ideje már azért fönnáll, az nem lehet egy racionális kérdés vagy kérés, hogy nagymértékben engedjünk a bérleti díjból, hiszen azért ezek a költségek a költségvetés kapcsán, ezt már számtalanszor elmondtuk, nekünk is növekednek, nekünk is óriási kiadás jelent fenntartani intézményeket, épületeket. A közös közteherviselés ilyen szempontból is nagyon fontos, és kérek is erre mindenkit, legyen ezre belátással. Nyilván azért azt is el tudom mondani, hogy a korábbiakban is bármilyen igény érkezett civil szervezetektől, sportszervezetektől, bármilyen egyesülettől, alapítványtól, mindig megtaláltuk a megoldást, hogy segítsünk, ez így lesz a jövőben is. Viszonylag kevés szó esett a képviselőtestület ülésén a környezetvédelmi akcióterv, a környezetvédelmi programnak a megvalósulásáról, a 2023-as értékeléséről. Pedig számos olyan kérdés van, ami nap mint nap foglalkoztatja az embereket, akár a képviselőtestületben is sokszor előjön, de az utcán járva kelve is nagyon sokan beszélnek arról, például mi lesz az elkerülő úttal, forgalomcsökkentéssel, zajcsökkentéssel, víztisztaság javításával. Ezekkel kapcsolatban milyen előrelépések történtek? Hát valóban egy nagyon tartalmas beszámoló volt az akcióterv, mind a tavalyi évre, mind pedig az idei évre vonatkozó gondolatok, ötletek megvalósított és megvalósításra váró feladatok kapcsán. Én azt gondolom, hogy ezek olyan alapvetések, amelyek nyilván szorulnak megbeszélésre, szorulnak egyeztetésre, nagy vitákat soha nem generáltak, ezért lehetett az, hogy az idén sem történt nagy kivesézés ennek a napirendi pontnak és napirendi pontoknak. Azért az elmúlt időszakban szintén már számtalanszor elmondtam, mi nagy hangsúlyt fektetünk azokra a beruházásokra, amelyek kevésbé látványosak, de annál fontosabbak. Ilyenek valóban a víz, akár a szennyvíz, akár a csapadéki elvezetés, akár valóban az ivóvíz rekonstrukciós munkálatoknak az elvégzése. Ilyen irányú pályázatban nyertünk is, és ezeket el is végeztük. De ilyen a napelemes rendszerek kialakítása, megújuló energiáknak a hasznosítása, ilyen a zöld felületeinknek a rendszeres karbantartása, fejlesztése. Sok vihart kavart, de azt gondolom mégiscsak minket igazoló a fák, akár gajazása, rendbetétele, újak ültetése, tehát számtalan ilyen irányú fejlesztés volt az elmúlt időszakban, amit még egyszer mondok, kevésbé látványos, de annál fontosabb, és vannak nyilván terveink a jövőre nézve is.
Ezt is elmondtam már, azt hiszem az egyik legnagyobb ilyen irányú lépésünk az a LED lámpáknak a cseréje, tehát a közvilágításnak a fejlesztése, szintén több 100 millió forintos önerőt fog igénybe venni, de ezek azt hiszem, hogy nagyon fontos lépések afelé, hogy valóban Jászberény előbb-utóbb tényleges zöldváros lehessen. A tájékoztatóban szó van egy olyan jelentésről, ami az elkerülő úttal kapcsolatban a forgalom csökkentés, forgalom szabályozás lehetőségeit elemzi. 5 lehetőséget tár az önkormányzat elé, onnantól kezdve, hogy nem nyúl a kérdéshez, és akkor a forgalom saját maga megoldja, hogy akinek szükséges, az elkerüli a várost, vagy konkrét táblákkal, jelzőberendezésekkel, bármivel. Ilyen irányú terv van-e, hogy erre pénzt fordít az önkormányzat, illetve ezt a forgalom szabályozást a közúttal együttműködve ebben az évben elindítja? Természetesen tervünk van, a szakértői vizsgálat elkészült, hosszú idő után végre, és ennek a föltárása, a megismerése, a problémák kezelése folyamatban van. Ez nagyon fontos valóban, hogy a közúttal csak együttműködve lehet ezt megoldani, hiszen azok a bevezető utak egy sem a Jászberény város tulajdona, hanem mind a közúti, országos állami utak ezek, amelyekhez kvázi ilyen módon semmilyen közünk nincsen, csak velük együttműködve tudunk bármilyen táblázást, bármilyen elterelést elvégezni. Az látszik, hogy az elkerülő út elkészülte után csökkent a belváros forgalma, valószínűleg, hogy nem kellő arányba, azt el tudom fogadni ezeket a jelzéseket, bár azért leginkább ebben is pozitív visszajelzéseket kapunk, hogy érezhetően kevesebb a forgalom. Valószínű, hogy van még mit ebben tennünk, még egyszer mondom, ez folyamatban van, a közúttal egyeztetünk ezekben a kérdésekben, de azt is látni kell, ez is egy fontos dolog, hogy kitiltani a kamionokat nem lehet a városból. Ugye Jászberény úgy épült föl az elmúlt időszakban, évtizedekben úgy épült meg, hogy kifejezetten a város szélére korlátozódó ipari parkon kívül azért vannak a városon belül is olyan cégek, olyan vállalkozások, amelyekhez óhatatlan, hogy érkezzenek kamionok áruszállítás tekintetében, tehát csökkenteni valószínűleg tudjuk még a forgalmat, de kizárni egészen biztos, hogy nem, mert akkor vállalkozásokat lehetetlenítenénk el, és nyilván ez nem cél. Szintén településkép és a település komfortját érinti az az önkormányzati tájékoztató, önkormányzati rendelet áttekintés, ami a települési arculati kézikönyv és a településkép védelméről szóló napirend volt. Ebben egy nagyon érdekes elemzést, vagy inkább tényadatsort közölt a főépítész, miszerint folyamatosan változik. Az elmúlt évben drasztikusan csökkent az építési kedv a városban, tehát majdnem felére esett ez vissza. Az önkormányzatnak milyen dolga van ez ügyben? Akár beruházás élénkítés, egyéb lakossági programok, tehát van-e olyan feladata ebben a tekintetben az önkormányzatnak, ami ezt a helyzetet, ha nem is megváltoztatja, de valamilyen szinten befolyásolni, élénkíteni tudja? Hát először is én onnan indítanék, hogy azért nézzük meg, hogy csak mint szilárd tény, hogyha ezt még egyszer hangosan kimondjuk, hogy drasztikusan csökkent az építési kedv, akkor mi ennek az oka? Hiszen a médiából nem ezt halljuk. Azt halljuk, hogy a gazdaság növekszik, Magyarország rendkívüli módon megy előre, és soha nem látott fejlesztések indulnak el ebben az országban, az emberek valahogy ezt nem érzik. Ebből is ez látszik. Ami nagyon szomorú, de ettől függetlenül nyilván nekünk ebben is, mint oly sok olyan kérdésben, amely nem a mi dolgunk, lásd egészségügy, amiről legutóbb is beszéltünk, de akár ez a szegmense is az életnek, egy olyan, amit ha van rá hatásunk, akkor igyekezzünk segíteni. Az elmúlt évekhez hasonlóan most is vannak olyan támogatási lehetőségek, amelyek telekvásárlásához, ingatlan építéséhez tudunk biztosítani, de nyilván ezek a mi lehetőségekhez képest nyújthatnak segítséget, amely nyilván nem kevés, tehát fél millió, 1 millió, 3 millió forint maximum támogatásokat tudunk nyújtani bizonyos feltételeknek megfelelve a lakosságnak, de azért nekünk is végesek a lehetőségeink. Igyekszünk valóban a hozzánk forduló kérelmeket elbírálni, azokon segíteni, de
még egyszer mondom, a takarónk az csak egy bizonyos szintig ér, úgyhogy ez egy nehéz kérdés, bízom benne, hogy ez is fog hamarosan változni. Meglátjuk és mindenképpen áttekintjük azokat a változásokat, amit ebből Jászberény és Jászberény önkormányzatát, vagy Jászberény lakosságát érinti. Köszönöm, hogy befáradt a stúdióba. Köszönöm a lehetőséget. Köszönöm nézőink figyelmét, a döntés után márciusi adását látták, a Budai Lórántal készült beszélgetést, illetve televíziónk egyéb műsorait megnézhetik az interneten a jttv.hu oldalon, valamint Facebook és YouTube csatornáinkon. Viszontlátásra!